A profétasság ajándéka és Ellen White élete. Üdvözlök mindenkit ma délután. Jó, hogy látlak benneteket ismét. Hadd foglaljuk össze röviden azt arra, miről beszéltünk az előző eladásban. Ma délelőtt az előző eladásunkban a kozmikus konspirációról beszéltünk, amely nem más, mint az Úr Jézus Krisztus és a sátán között kibontakozó nagy küzdelem. Emlékeztek arra a különleges látomásra, amelyet Ellen White kapott 1858. március 14-én, amelyben látta a kozmikus küzdelem kibontakozását a mennyben kirobbanó lázadástól egészen az idők végezetéig. Emlékszünk arra is, hogy Ellen White beszél a Nagy Küzdelem című könyvben a majdnem mindenkit rabulejtő csalásról, aminek során a gonosz, a sátán az Úr Jézus Krisztust fogja megszemélyesíteni. Emlékeztek az idézetre, amiben azt mondja, hogy a csalás drámájának megkoronázó aktusa lesz az, sátán utolsó próbálkozása, hogy a világ a lakóit, a föld lakóit elhitesse. A nagy drámának megkoronázó jelenete lesz az, amikor sátán maga meg személyesíti Krisztust. Most a nagy csaló azt a látszatot kelti, mintha Krisztus eljött volna. A világ különböző pontjain sátán, mint egy magasztos fény, csodálatos világosságba öltözve jelenik meg, megfelelve annak, amit a jelenések könyve ír Jézus Krisztusról. Emlékeztek arról, hogy Ellen White mit ír erről a látomásról. Ez lesz, amint mondtuk, a sátán utolsó próbálkozása, hogy a föld lakóit elhitesse. Megjelenik, mint egy földön kívüli lény, dicsőséggel körülvéve, meggyógyítja a betegeket, ugyanazokat a szavakat ejtik, amelyeket Jézus ejtett ki, amikor itt volt a földön. Az ő kezeit a gyermekekre helyezi, és megáldja őket. És azok számára, akik nem ismerik az igazságot, azok számára egy szinte legyőzhetetlen csalás lesz ez. Ellen White azonban ír valamit, amire szeretném figyelmeteket felhívni. Isten gyermekei nem lesznek áldozata ennek a csalásnak. Miért? A Szentírás két okot ad meg. Az első ok a következő. Ennek a hamis Krisztusnak a tanításai nincsenek összhangban a Szentírással. A sorozat folyamán említettük, talán emlékeztek, hogy minden profétát meg kell vizsgálnunk a Szentírás alapján. A Szentírással összhangban kell beszélnünk, különben nem Isten profétái. Ennek a hamis Krisztusnak a tanításai pedig nem felelnek meg a Szentírásnak. Honnan tudjuk ezt? Mert azt mondja, az áldásai, vagyis megáldja azokat, akik a fenevadat imádják. Emlékeztek, hogy az jelenések könyve szerint az idők végezetén csupán két osztály lesz, azok, akik imádják a fenevadot és az ő képét, a másik csoport pedig, amelyik imádja a Teremtőt. A hármas angyali üzenet, amely a hetednapi adventista egyház üzenetének központja. Imádjátok azt, aki teremtette az eget és a földet, a tengert és a vizeknek forrásait. Az első angyali üzenet megadja az értelmét a mi egyházunk létének. Azért vagyunk, hogy az embereket felhívjuk a teremtő imádatára, hogy újra teremtse bennünk a tiszta szívet. A harmadik angyal üzenete pedig
Arra szólít fel, hogy ne imádjuk a fenevadat és az ő képét. De Jelenések könyve a 13. fejezet 8. versében azt mondja, hogy az egész föld imádja a fenevadat. És azok, akiknek a neve nincs beírva az életnek könyvébe. Ez azt mondja nekem, hogy ha a fenevadat imádjuk, akkor a mi nevünk nincs benne az élet könyvében, ha nem imádjuk a fenevadat, a nevünk ott lesz az élet könyvében. Azért, mert Jézust fogjuk imádni. Az egész világ imádja a fenevadat és az ő képét. Amikor Sátán megjelenik, áldó szavakat fog mondani azokra, akik imádják a fenevadat és az ő képét. Azokra, akikről a Biblia azt mondja, hogy Isten elegyítetlen haragjának lesznek a részesei. Ugyanis a Jelenések könyvében tudjuk azt, hogy azok, akik imádják a fenevadat, azok Isten haragjának lesznek a részesei, rájuk öntetik elegyítetlenül. Itt van tehát az első oka annak, hogy Isten gyermeke, akik szeretik Jézust, akik számára útbaigazítás az Istennek igéje, azokat nem fogja az a csalás elámítani. A második ok, ha arra gondolunk, mit mond az Úr Jézus Krisztus eljöveteléről a Szentírás, akkor tudjuk, hogy nem lesz itt, meg ott, meg amott. Ez Sátán lesz. Amikor Jézus Krisztus visszajön, és eljön az égnek felhőjén, körülveszik őt az angyalok, eljön, hogy magával vigye az övéit, hogy feltámaszza a halottakat, és azok számára, akik ismerik az igét, azokat nem csalhatja meg Sátán. Bármennyire dicsőséges lehet az ő megjelenése, mert ő csak itt meg, ott meg, amott jelenik meg. Ő nem hamisíthatja meg az Úr Jézus Krisztus eljövetelének magasztosságát, dicsőségét, hatalmát. Sátánnak nem engedi meg Isten, hogy hamisítsa az Úr Jézus eljövetelének módját. A megváltó világosan megjövendölte az ő eljövetelének mikéntjét. Éppen ezért, ha azt mondják néktek, hogy íme a pusztában van, ne menjetek ki. Vagy íme a belső szobában, ne higgyétek. Mert amint a villámlás ellátszik napkelettől napnyugatig, ugyanúgy lesz az ember fiának eljövetele is. Máté 24, 26, 27. Ha hiszünk Isten igéjének, és elfogadjuk, amit mond a Szentírás arról, hogy hogyan fog eljönni Jézus Krisztus, akkor nem leszünk a csalás áldozatai, bármilyen erőteljes is legyen ez a csalás. Ellen White azt mondja a Nagy Küzdelem című könyvben, csupán azok, akik szorgalmasan tanulmányozták a Szentírást, és akik elfogadták az igazság, akik megkapták az igazság szeretetét, csupán ezek kapnak védelmet az erőteljes csalással szemben, amely rabulejtő világot. A Biblia tanúbizonysága szerint ezek felismerik a csalót az ő állarca mögött is. Áruhában fog a világ elé állni, és meggyőzi majd a világot, megpróbálja meggyőzni, hogy ő az Jézus Krisztus. Akik azonban szeretik az igazságot, azokat nem fogja becsapni, mert ők ismerik az igazságot a Bibliából, és felfedezik a csalást. Milyen csodálatos, dicsőséges esemény lesz az. Hadd nézzük meg ezt a képet. Amikor eljön az a nagy nap, felnézünk, és majd azt mondjuk, íme az Istenünk, akit mi vártunk, aki megszabadít minket. Eljön, hogy magához vegye az ő népét. A menny és az újföld dicsősége az, amit készített azoknak, akik őt szeretik. Gondolom, kedves barátaim, minden áldozatot megír ott lenni. Minden, amit feladtunk azért, hogy Jézust kövessük, semmi sem lesz ahhoz képest annak a nagy eseménynek a dicsőségéhez képest. Azonban van egy döntés, amit meg kell hoznunk, mert csupán két hatalom van, amely küzd a világ irányításáért és a ti szívetekért is. Az egyiket a Biblia hazugként mutatja be, gyilkosként,
örül a hamisságnak, és a legnagyobb boldogsága az, hogy az emberi lelket elpusztítsa. A másik örökkévaró szeretettel szeret bennünket. Arra hivattunk el, hogy döntsünk, melyiket választjuk. Mert ez a küzdelem folyik, minden egyes emberi élő léleknek az elméje fölött folyik. Jézus azonban annál becsületesebb, mint hogy rákényszerítse az akaratát. Íme itt vagyok az ajtó előtt, és zörgetek. És ha valaki megnyitja az ajtót, ebből tudjuk, hogy a döntés azért, aki odabent van, tiétek, akkor nektek életet ad, egészséget, útbaigazítást az életben, bűnbocsánatot minden bűnötökre, és a ti szennyes ruhátok helyett odaadja az igazságát. Pál apostol nagyon jó tanácsot adott nekünk, arra nézve, hogy hogyan készüljünk Sátán csalásai ellen küzdeni. Mert Efézus 6.11-ben azt olvassuk, öltsétek azért magatokra Istennek minden fegyverét, hogy megállhassatok az ördögnek minden ravaszságával szemben. Mert nem vér és test ellen van nékünk tusakodásunk, hanem a fejedelemségek ellen, a hatalmasságok ellen és az élet sötétségének világbírói ellen, a gonoszság lelkei ellen, melyek a magasságban vannak. Öltözzétek föl, azt mondja az Isten, minden fegyverét. Így kell élnünk a mi keresztény életünket, hogy ne ejtsen rabul a csalás. Mi volt az Isten fegyver, amiről beszéltünk? Ha megnézzük ezt a képet, emlékezzetek, miről beszél. Öltözzétek föl az Isten minden fegyverét. Föl kell tennünk az igazság sisakját. A mellvas védi a szívet. Azt mondja, hogy a hitnek, az igazságnak mellvasát, Krisztus igazságának mellvasát. Aztán beszél a lábakról. Régen a katonák számára nagyon fontos volt a lábbeli. Ugyanis akkor nem puskával lőttek egymásra messziről, hanem közelharcot vívtak kardokkal. Sokszor a talaj csúszos volt, és akinek nem volt szilárd a talp alatt a talaj, azt azonnal megölték. Mit mond Pál? Mi legyen a mi lábunkon? Az evangélium készségének sarúja. Aztán azt mondja, felövezvén derekatokat igaz lelkűséggel. Az igaz lelkűség öve. Majd említ két másik fegyverzetet. Az egyik a pajzs. Bárhonnan jönnek a nyilak, jöttek akkoriban, akkoriban megtörtént, hogy a nyilak végét szurokba mártották, meggyújtották, és tüzes nyilakat lőttek az ellenségre. És Pál apostol azt mondja, hogy a pajzsnak a szerepe az, hogy bármilyen irányból is jöjjenek a tüzes nyilak, a gonosz tüzes nyilai, a pajzs megvéd ellenük. A hitnek pajzsa. És van még egy fegyverzet, egy darab a fegyverzetben, az egyetlen, amelyik támadó fegyver. Nem lehet a sisakot levenni a fejünkről, és azt hozzávágni az ellenséghez. Kardra van szükségünk, és mi ez a kard? Efézus 6-ban olvassuk, hogy ez a léleknek kardja, amely Istennek igéje. Ez a mi fegyverünk, és ez éles. Öltözzétek fel az Isten minden fegyverét, amint bezárjuk ezt a szakaszt a nagy kozmikus konspirációról. Hadd idézek nektek egy gondolatot, amely nagyon sok bátorítást jelentett nekem. Sátán minden hatalma és rossz indulata, és az ő serege valószínűleg
megijeszt bennünket. Remélem, hogy nem megfélemlítés lett az eredmény annak, amit mondtam. Nagyon fontos, hogy ismerjük az ellenségünket. Ezért beszéltünk róla. Nem azért, hogy féljünk tőlük. Tehát Sátán és az ő angyalainak gonoszsága jogosan félemlít meg bennünket, de ha nem volna menekülésünk és szabadulásunk, oltalmunk azok az Úr Jézus Krisztusban, sohasem lennénk biztonságban. Azok, akik azonban Krisztusra és az ő oltalmára bízák magukat, azokat angyalok védelmezik. Angyalokat küld a mennyből, hogy védelmezik azokat. A gonoszok nem törhetik át azt a védelmet, amit Isten állít körénk. Ne felejtsük el, ha Jézus Krisztust mellett döntötök, és őt követitek, akkor ő mindig vigyázni fog rátok. Teljesen mindegy, hogy milyen katasztrófa vagy csapás ér benneteket. Nem azt jelenti a Krisztus követés, hogy nem lesznek az életünkben csapások, és nem lesznek csalódások, de angyalok állnak körül, és védelmeznek bennünket. A gonosz pedig nem törheti át azt a védelmet, amelyet Isten körülvesz bennünket, hogyha rábízzuk életünket. Foglalkoztunk ma az elmúlt előadások során ennek a kozmikus konspirációnak a méreteivel. Mi is részt veszünk ebben a kozmikus küzdelemben. Rajtad és rajta van a felelősség, hogy elmondjuk másoknak, mi az igazság a kozmikus konspiráció körül, és hogyan helyezhetik mindannyian bizalmukat az Úr Jézusba. Az Úr Jézus áldjon meg benneteket, és segítsen. Amen.